feleség lett a vége. Gondolom azért ebben több volt. Igen, bár úgy érzem, hogy nem játszottunk jól, nagyon jól küzdöttünk, és tényleg úgy érzem, hogy játszottunk már jobban még itt Veszprémben is, viszont így is ott tudtunk lenni, úgyhogy felemelés érzés, nem sikerült sajnos nyerni, viszont közel voltunk, és olyan pici dolgok döntöttek arról, hogy ez mondjuk 5 gól vagy csak 2. Épp ezt akartam mondani, hogy azért gondolom sajnálat, hogy ez nem kisebb különbségű vereség, hiszen benne volt, hogy jóval kisebb vereséggel kell innen elmennünk. Abszolút benne volt, ugye az utolsó 1 percben is talán még 3 volt közte, és azt akkor sajnos nem tudtuk megtartani, így aki nem látta a meccset azt mondja, hogy ez egy sima mérkőzés volt, amit úgy gondolok, hogy nem igaz, mert elég sokáig versenyben voltunk velük, és sajnos fontos szituációkban egy-két hibánk volt, ami volt, azt egyből kihasználták, így nem tudtunk följebb jönni. Gratulálok, hiszen remek gólokat szereztél, de hát gondolom ilyenkor ez nem sokat jelent. Hát nem, abszolút nem. Nagyon szerettünk volna nyerni, sajnos ez nem sikerült, de én azt érzem, hogy ott volt a kezünkben a lehetőség, hogy egy szorosabb eredmény szülessen. Ezeket nem tudtuk kihasználni, sajnos buta hibákat követünk el támadásban, amiben a Veszprém gyors lábbanás gólokat lőtt, és ezzel azért sikerült felüldölnünk. Épp ezt akartam kérdezni, mi lehet a gond, hogy ennyiszer el vagyunk a labnál, hiszen ez döntő, ezebből kaptunk sajnos könnyű gólokat. Hát nem nagyon voltunk összhangban sajnos a felállt fal ellen. Nyilván ez valamilyen szinten érthető, hiszen azért rengeteg meccs van a hátunk mögött, és azért jó pár játékos fáradtabb már így a szezon vége fele. Nyilván így nem tudunk annyira odafigyelni, de ez akkor sem megengedhető, hiszen egy ilyen szintű csapat, mint a Veszprém, ezt könnyebben kihasználja. Hányszor azért sült a kezed, hihetetlen nagy bombákat eresztettél el, ami utat talált Mikler Roli kapujába. Gondolom azért ez erőt ad a folytatáshoz, hiszen mondod, hogy fáradtak vagytok, de hát még jönnek a főmeccsek. Igen, még a szezonjában az most jön, tehát most fogjuk azokat a meccseket lejátszani, amiért igazából egész évben készülünk. Nagyon jó érzéssel tölti el az egész csapatot, hogy ott lehet a Bajnokok Ligájában a legjobb 8 között, és nagyon bízunk benne, hogy ezt a csodát, amit eddig megcsinált a csapat, ezt majd még jobban tudjuk majd fokozni, és még nagyobb örömet fogunk tudni szerezni.